Közelmúltban jelent meg a Coleman zenekarunknak a legújabb dala, az Insomnia. Az Insomnia című dal számomra az egyik legfontosabb alkotásom, mivel zeneileg minden benne van, amit szerintem most a Coleman zenekar képviselni fog a következő nagy lemezén. Vannak benne metálosabb részek, viszont vannak természetesen azok a popos részek is, amiket be szeretnénk építeni hosszú távon a stílusunkba. Az Insomnia dalszövegét Balázs, az énekesünk írta. Néha Balázs dalszövegei sokkal konkrétabbak annál, mint amilyen jelentéstartalmat általában szoktak hozzá társítani. Ez egy olyan dal, amelynek a címe magába foglalja azt, amiről konkrétan szól a dal. Ez nem más, mint Balázsnak a nyári álmatlan éjszakái. A videóklip három helyszínen játszódik. Van ugye egy steril környezet a Csaba Gyöngye Kulturális Központban, ahol a vetítés történt, és van egy lakásos jelenet, ami úgy tudtunk megoldani, hogy nálunk berendeztük ugye édesapámnak a lakásába az egyik szobát, és ottkodtuk meg azt a egyik helyszínt, és a harmadik pedig a Pósteleki szabadidős parkban történtek az erdős jelenetek, mint hogy most is itt egy ilyen szép erdőben vagyunk. Ugye a dal is ugye erről az álmatlanságról szól, és próbáltuk képileg is megjeleníteni azt, hogy amikor mondjuk valaki éjszaka nagyon fáradtan hazaérkezik, és nem tud elaludni, a gyötrelmeken megy keresztül, és ezért esett a választás egy ilyen szobai helyszínre. Az erdős jelenet az pedig, amikor vannak olyan részek, hogy picit bebealszik Balázs ugye ott a klippen belül, akkor az kvázi egy ilyen kis álmát próbálja meg elénk tárni, megvalósítani, és hogy ott az álmában milyen dolgok zajlódhattak, hogy milyen szép környezetben van, ahova igazából ő is szeretne eljutni, mondjuk, hogy lenyugodjon a körülötte lévő környezet. Teljesen újfajta irányvonal így a klippek terén a mi zenekarunk életében, mert nem dolgoztunk még ilyenfajta koncepción a többiekkel. Ez egy teljesen új élményt adott mindenki számára, mert egy óriási nagy flow-t éltünk át, amikor ez a vetítés is történt, mert szerintem mindenki nevében elmondhatom, hogy ez egy hatalmas élmény volt.